Lelked könyörögni fog a kegyes halálért, szenvedni fogsz. Vitézek, ma egyé kovácsolódott sorsotok, ma csatába szólítak benneteket, a király nevében harcoltok. Legyen ma legfőbb erényetek a bátorság, és az Úr földjének megtisztítása gonosztól. Katonák, foglaljuk el a várat, és büntessük meg a tévútoljárókat. Mihály kapitány íjászai, a ti nyízáporotok döntheti el a csatát. Célozzatok a bástyákra, a várudvarba, hisz ott alapul meg a gaz, mi elburjánzott a vidéken. Fedezék be népem, a falak megvédenek minket! Vágvédő íjászok, célozzatok Lucifer seregére! Ne féljetek senkit, hisz nincs ember a vár előtt! Nincs becsület, csak bűntől szennyezett disznókat látok itt, kiknek vörös szeme ördögtüzétől ég. Vonuljatok fedezékbe pajzsfalat a résekhez! Íjászok, ha látjátok a jelzést, akkor viszonozzátok a tüzet! Ez így nem mehet tovább! Létrások, jól figyeljetek szavamra! Az íjászok tüzében rohamozzátok meg a falat, aztán fel a gyilokjárókra, és pusztítsátok el ezeket a kutyákat! Íjászok, folyamatosan lőjetek addig, míg a létrák nem érnek a falakhoz! Várvédők, a gyilokjárókon harcoltok, ne engedjétek a falakon belőle jutni őket! Dobáljátok meg őket kővel, taszítsátok el a várfalról a létrákat! Fogd a létrát és told! Hajrá, várvédők, nem juthatnak be a várba! Az északi bástyánál hatalmas küzdelem folyt vala. Egymásra jutnak be a vitézek. Puskák dördülnek, hogy támogassák várba bejutókat. Azonban hirtelen eltűnnek ők az ostromlók közül. Visszavonulását, gyertek vissza vitézek! A várfalon nem tudunk győzni, úgy mással törünk utat. Nehéz gyalogság, figyeljétek parancsom, fogjátok meg a faltörőkost, és törjétek be vele a várkaput. Bejutunk mi a várba, s ha bent leszünk, nincs irgalom. Védje pajzsfal a faltörőkost! Induljon hát a faltörőkos! Most szedjétek össze minden erőtök, várvédők! Ne engedjétek, hogy betörjön a kapu! Akik a gyilokjárón vannak, dobáljátok őket! Íjászok, vegyétek őket célba és lőjetek! Elsőre hát nem sikerült, visszavonulás! Tüzes szalmakarikákkal támad a gaz ellen. Visszavertük őket, hisz az Úristen velünk van! Vitézek, várvédő katonák, tartsatok ki, és miért lesz a győzelem? Ne hagyjuk annyiba! Még egy nagy lendületet vegyünk! Nehéz gyalogság! Támadjuk újra a faltörőkossal a kaput! Pajzsfal, védd a faltörőkost! Gyerünk katonák, a király nevében, törjétek be a kaput! Döngessétek meg a kaput! Gyertek hátrébb, a tűz miatt nem tudtok ott, majd az ágyú betöri a kaput! Tüzérek, készítsétek hát a nagy ágyút! Ostromlók, készüljetek hát! Szétdönték a kapu zárját! Már füstöl! Még egy rohammal most betörítek a kaput! Hajrá, vitézek, védjétek a várnépet! Kergessétek ki a támadókat a várból! Álljon fel, Ipolt
Húzza! Támadás! Ipoldfalvi uram! Mihály kapitány lesz legyőződ! Halljatok hát a királyért, a becsületért! Előre vitézek, roham! Támadás! Ne hátrálj meg! Védd az urat! Védd a házad népét! Mi történik? Lókapu felől kitörnek a várvédők, legyőzik a tüzéreket, és az íjászok körbeveszik az ostromlókat. Támadók, Mihály kapitány serege, rakjátok hát le a fegyvert, túl nagy a túlerő, ne küzdjetek tovább. Katonák, a király nevében ne harcoljatok tovább. Vivát Patszavárának és várvédőinek! Vivát! Vivát! Mihály kapitány, hadd most szavam! Hatalmas bűnt követtél el. Harag és dicsfényt vezérelt. Magyarokat indítottál saját népük ellen. Érted harcolt a király serege és nem a királyért. Becsületed vesztetted, és az ellen fordultál ki vendégül látott. Hol a lovagi erény, a testvériség, a vérköteléke? Mihály, te gyarló kapitány! Istent elhagyva az ördög szolgálatában cselekedtél. Mátyás király megtévedt serege. Kegyelmes hozzátok az úr, így Paczai úrunk is megkegyelmez. Legyen ez tanulság mindenkinek. Ne fordulj sajátod ellen. Gondold át többször is, miért harcolsz. Szeresd embertársaid, s hitvallásod legyen a béke, a szeretet, segítségnyújtás. Ez vigyen téged előre. Éljenek hát most kivételesen a holtak, és éljenek az élők is. Sorakozzanak hát fel